Dolgozik projektkutatóként az Ábó Akadémia Egyetemen Turkuban, Finnországban. Szakterülete a szekularizáció, a világnézetelmélet és a jógatudomány. Kutatásai egyaránt irányulnak a kortárs és a premodern jogára, emellett felügyel egy jogatudományi kiegészítő szakot is Finnországban. Finnországi, svédországi és indiai empirikus adatokon alapuló jelenlegi kutatása a modern joga irányzatainak világnézeti hátteréről, értékeiről és a hozzájuk kapcsolódó vallásosságról szól. Ezen kívül jogaoktató képzési programokat tervez és felügyel, valamint 3 könyvet is írt a kortárs jogáról. If contemporary yoga was a religion, then it would be the largest one right after Buddhism. There are more than 400 million practitioners in the world today. Hogyha a kortárs jóga egy vallás lenne, akkor a buddhizmus után a második legnagyobb vallás lenne. 400 millió jóga gyakorló van ma a világon. So, continuing with this, if it was a religion, I think we would want to ask, what are the beliefs in yoga? És hogyha ez egy vallás lenne, akkor valószínűleg meg akarnánk tudni, hogy mik a hitrendszer, mikben hisznek a jogások. But because it's usually not treated as a religion, one of the consequences is nobody knows what the beliefs are. De mivel nem tekintik általában vallásnak, ezért ennek az a következménye, hogy senki nem tudja, miben hisznek. There is no foundational one text where we could look. Nincs egy alapvető szentírás vagy szöveg, amiben megnézhetnénk. Rather, both historically and contemporary times, there are plenty of books which disagree with one another. És hanem inkább történelmileg és kortárs irodalomban is rengeteg könyv van, amik ellent is mondanak egymásnak. So the results I'm going to present is the first attempt in the academic study of contemporary yoga to figure out what the main yogic outlook types might be. Szóval amit most be fogok mutatni, az a kortárs jogának az első tudományos vizsgálata, ami próbálja megnézni, hogy akkor igazából miről is szól ez a My joga. results are mainly from Finland, but I will add some insights from Sweden and India to demonstrate that, you know, yoga is global and we can expect to find different results in different places. Én elsősorban finnországi adatokkal dolgoztam, de svéd és indiai adatokat is hozzáadok, mivel a jóga az egy világszerte elterjedt dolog, és akkor így megláthatjuk, hogy a különféle helyeken mi a különbség. So here you can see the numbers that we have in our sample, 522 in Finland and considerably less in those places, but still this is a good number to get started. Itt láthatjuk, hogy Finnországban 522 emberrel dolgoztam, Svédországban és Indiában sokkal kevesebbel, de azért ezzel még mindig kezdhetünk valamit. Now, if you want to figure out what the outlook types are, then you would essentially aim at the strategic sample, meaning you aim at as different respondents as possible. Hogyha meg akarjuk nézni, hogy milyenféle nézőpontok vannak, akkor egy ilyen stratégiai példát veszünk alapul, és ezt próbáljuk minél változatosabb nézeteket megvizsgálni. To exemplify from politics, if you want to know what the major political opinions would be, you might want to include people who are supporting all the parties that exist in the system. Mint például, ha a politikát nézzük, hogyha meg akarjuk nézni a fő politikai nézeteket, akkor olyanoknak a véleményét is kikérjük, akik ellenzéki nézeteket vallanak. And then, if the sample is well designed, after that you would know essentially these are the, let's say, 5 main political outlook types.
És hogyha ez a mintavétel megfelelően van megtervezve, akkor a végére nagyjából kiderül, hogy akkor körülbelül ez az 5 fő politikai irányzat. And you might actually arrive at the correct conclusion with a very small sample. You might have 30 people, but if they stand for all parties, then after that we would essentially know how it looks. És tehát egy nagyon pici mintavétellel is megfelelő eredményt kaphatunk, hogyha mindegyikből veszünk mintát, akkor nagyjából láthatjuk, hogy hogyan működik. So, in Finland and Sweden, we really made an effort to invite many different sorts of yogis into our study, like bhakti yogis, physical yogis, meditational yogis. We really made an attempt that we invite as many different kinds of people as possible. Finnországban és Svédországban nagy erőfeszítést tettünk arra, hogy minél több különféle jogit meghívjunk, bhakti jogikat, olyanokat, akik meditálnak, vagy akik ászanákat gyakorolnak. Whereas in India, we did not have that sort of resources, but the results demonstrate that the variety was the outcome nevertheless. Indiában nem voltak ilyen lehetőségeink, de az eredmények mégis azt mutatják, hogy hasonlóan szerteágazó eredményt kaptunk. Yeah, so more about that later. Now I want to introduce our research method next. Tehát erről később beszélek, most a kutatási módszeremet szeretném bemutatni. Okay, so Q method, like those who are familiar with psychological studies might know our method, but I assume most of you are not familiar, so I'll just explain what this is. Szóval a Q módszer, akik pszichológiával foglalkoznak, azok ismerhetik, de lehet, hogy nem ismeritek, úgyhogy elmagyarázom, hogy mi ez. So the basic idea, you have a respondent engaged with a group of statements, just like you would have in a survey, like let's say you have 50 statements or something like that. Szóval a válaszadók azok kapnak egy adag állítást, ugyanúgy, mint egy kérdőívben, ahogy lenni szokott. But instead of giving scores, like you would do in the survey, you engage the respondent playing a game. De ahelyett, hogy pontoznánk, mint egy kérdőívben, akkor a válaszadók egy játékot játszanak. So you have in front of you a board, and then you start placing the statements which are printed on the cards on the board, like on the right hand side if you agree a lot, on the left hand side if you disagree a lot, and in the middle if it's kind of neutral. So instead of giving scores to the statements, you essentially compare every statement with every other statement, and then you create a constellation. Tehát ahelyett, hogy pontoznának, egy táblára fölrakják a válaszokat, és ott kell az állításokat, és ott kell elhelyezni, hogy mennyire értesz vele egyet, tehát hogy mondjuk bal oldal felé rakod, ha nagyon egyet értesz, jobbra, ha nem, és akkor minden állítást minden állítással összehasonlítanak, és egy ilyen konstelláció jön ki végül is a végén. And then, when many people do that, then we factor analyze the results. És amikor sok ember ezt megteszi, akkor elemezzük az eredményt. Which is bringing in a quantitative element into it. És így behozzuk a kvantitatív aspektust. But then the outcome will be, these are the most defining statements. This is what people agree with, this is what they disagree with. And then it kind of, the end result looks like reading an interview. És akkor tehát, hogy kijön az, hogy mi az, amivel leginkább egyetértenek az emberek, mi az, amivel legkevésbé, és akkor olyan lesz az eredménye, mintha egy interjút olvasnánk. Yeah, so this is a useful approach if the starting point is we have no idea what to expect. És ezt akkor használjuk, amikor az elején fogalmunk sincs, hogy mire számíthatunk. Which is our starting point. So let's move on. This becomes more concrete once we kind of move to the next slide. Ez konkrétabbá válik, amikor a következő diára. Our instrument consists now in its current incarnation of 75 statements. Tehát a jelenlegi inkarnációjában ez a kutatás 75 állítást tartalmaz. Now what kind of statements? Some of them are like what is just relevant in yoga. For instance, it's acceptable to sell yoga as a business, to exemplify.
Például, hogy mi releváns a jogában, például az egyik ilyen állítás, hogy elfogadható, hogy a jogát árusítsuk, mint egy üzlet. So we have that kind of statement, and now the respondents, some may be, yeah, yoga and business is the best combination ever, and then they place it on the right hand side. És akkor mondjuk, tehát feltesszük ezt az állítást, és lesznek, akik azt válaszolják, hogy igen, a jóga és az üzlet az a lehető legjobb kombináció, és akkor jobb oldalra helyezik ezt az állítást. And we might also find some people who think that's really what destroys yoga, and they place it on the left end. És lehet, hogy lesznek olyanok, akik úgy gondolják, hogy ez igazából teljesen tönkreteszi a jogát, és akkor ők a másik oldalra rakják. So a good statement is what arouses strong emotions. Tehát egy jó állítás az olyan, ami erős érzelmeket kelt. Yoga aside, then we have a lot of statements which are just related to spirituality in general, like I believe in karma, for instance. That's not a yoga statement, it's a general spiritual statement. Aztán vannak olyan állítások, amik így általános spiritualitással foglalkoznak, például, hogy hisz-e valaki a karmában, ugye az nem egy jóga állítás, hanem egy világnézeti általános állítás. And finally, some statements which are just generally existential. Doesn't matter if you are into yoga, spirituality, religion or not at all. És aztán vannak egzisztenciális kérdések, amiben nem számít, hogy vallásos vagy nem vagy hiszel-e a jogában. To exemplify, we have one statement which reads, women and men are meant for different roles. Például van egy olyan állítás, ami azt állítja, hogy a férfiaknak és a nőknek különféle szerepei vannak. I mean, you might think that maybe that's religious, but actually when it's formulated like that, I assume doesn't matter. Like you might still have a strong opinions about that, whether you're religious or not. Vannak ugye vallások is, amik emellett állást foglalnak, de ugyanakkor mindegy, hogy vallásos vagy-e, attól még lehet erről egy erős véleményed. Basically, we aim at general formulations, and I exemplify what I mean with that. You might think that it's important to have a guru, so we formulated it. Believes that we need an external teacher rather than using the word guru, so that people could respond to that whether they know what guru means or not. És én általános megfogalmazásokra törekedtünk, például az, hogy fontosnak tartja, hogy legyen guruja, azt inkább úgy fogalmaztuk meg, hogy úgy hiszi, szükségünk van külső tanítóra a gyakorlásban, tehát hogy ne függjön attól, hogy ismeri a guru elvét, vagy tudja, hogy mi az. And same thing here with new age. So we wanted to formulate because some people just might get allergic when they hear those words. So instead we formulated world will see changes that will revolutionize the future of mankind. És például, hogy egy új korszak, tehát hisznek a New Age eljövetelében, azt is átfogalmaztuk, mert vannak, akik a New Age kifejezésre kifejezetten allergiásak, és ezért úgy fogalmaztuk meg, hogy úgy véli, hogy a világban olyan változások fognak bekövetkezni, amelyek forradalmasítják az emberiség jövőjét. So don't worry, that's the end of it. So I'm not going to present all the statements. Rather, I will move. This is our sorting board. This is how it looks. Szóval ne aggódjatok, nem fogom az összes állítást bemutatni, hanem tovább megyünk. Ez volt a tábla, amit használtunk. So you will see here at the right end we have only place for 4 statements. Like you have to kind of which are the 4 statements that you most agree with? Like láthatjátok, hogy itt teljesen a jobb oldalon csak 4 állításnak van hely, tehát oda azokat kell raknod, amivel a leginkább egyetértesz. And same thing on the opposite side, what you most disagree, and you can see the middle is big, meaning we kind of try to eliminate what is in the middle and focus on these, and that's kind of your profile of strong opinions. És aztán a bal oldalon is csak 4 hely van, középen viszont sok, de próbáltuk tehát arra fókuszálni, ami a két oldalon van, az erős véleményekre, és ez egy kicsit összemosódik a közepe. So now let's see how it looks. Now I start with Finland, then a few words about Sweden, and finally India. Tehát Finnországban kezdtem el, és aztán mentem Svédországba, és végül Indiába. So the outlook type here is called secular yogi because you may want to actually just speak through. They support individual freedom of choice when it comes to morality. Itt ezt a világnézetet úgy hívjuk, hogy szekuláris jogi, és akkor végigmegyünk, hogy miket gondol. Támogatja az egyéni választás
szabadságát a hit és erkölcs kérdéseiben. They don't consider human species anyway special compared to other species. Nem tekintik az emberi fajt különlegesnek a többi fajokhoz képest. And meaning of yoga is to promote well-being. És a jóga célja a személyes jólét előmozdítása. Spiritual practices or rituals are meaningful even if you don't believe in them. A spirituális gyakorlatoknak vagy rituáléknak akkor is van jelentősége, hogyha nem hiszel bennük. And the last was really defining for this. I just combined many statements into one statement. Rejection of anything that has the word religion in it. És itt több állítást kombináltam össze, gyakorlatilag arról van szó, hogy elutasít bármit, amiben a vallás szó szerepel. So these people are not very religious, rather the opposite. They like to do yoga because they feel good about it. That's it. Ezek az emberek nem igazán vallásosak, sőt inkább az ellentéte, azért jogáznak, mert jól érzik magukat miatta. So out of our Finnish respondents, this is the largest group, but it's not majority. Sok finn válaszadónknál ez volt egy fő csoport, de nem ennek volt a legnagyobb többsége. So approximately 1/4 or 1/3 around that are into this. Körülbelül az 1/3 vagy 1/4 volt ebben a csoportban a válaszadóknak. Next one. The name is spiritual monist, and I will explain why. A következő a spirituális monista, el fogom magyarázni, hogy miért. By the way, the names are given by scholars. It's not that we ask, would you like to vote for a name for you? These are our decisions to kind of capture the essence. Szóval tudósok adták a neveket ezekre a világnézetekre, nem szavaztak a csoport résztvevői, hogy szeretnétek, hogy elnevezzék saját magukat. So for these yogis, divine is important, but it's definitely not a person. It's impersonal, everything is one, and God is energy, not a person, like that. Ennek a jogik számára az isteni az fontos, de semmiképpen sem egy személy, tehát lelki, mindent átható, de nem egy személy. This is combined with the idea that there is truth in all religions. És ez összefügg azzal az elképzeléssel, hogy van igazság minden vallásban. However, they still rely on their own truth more than any other truth. De mégis sokkal inkább a saját igazságukra támaszkodnak, mint bármilyen más igazságra. And because they really think their own truth is the defining feature, then also by turning in, one can also get knowledge about what is outside. És mivel a saját igazságukat tartják a legfontosabbnak, abban is hisznek, hogy a befelé fordulás által a külső világ megismerése is lehetséges. It's also possible to attract things into your life just with the power of the mind. És lehetséges az elme erejével bevonzani az életünkbe dolgokat, amiket akarunk. And if you want to improve your health, definitely alternative means other than mainstream medicine is interesting. És hogyha az egészségedet javítani akarod, akkor mindenképpen alternatív módokon teszed, nem pedig a hagyományos orvoslással. And they are definitely also open to rejecting ideas that are kind of in line with mainstream science. És nyitottak arra is, hogy olyan dolgokat elutasítsanak, ami a tudomány fő csapását követi. Compared to the previous group of people, these ones reject religion moderately, not everything, but like when it has to do with rules and authorities, it's like, well, I will have my own path and nobody is going to tell me what I do. És ők mérsékeltebben utasítják el a vallást, mint az előző csoport. Nem teljesen, de főleg az olyan esetekben, amik szabályokkal és autoritással kapcsolatosak, akkor úgy gondolják, hogy senki nem mondja meg nekem megvan a saját igazságom. But at the same time, there is truth in all religions. De ugyanakkor van igazság minden vallásban. Okay, so next one, Indic theist. A következő az ind vallásos teista, vagy indiai. We decided to call it like this because we found another theist type
a Christian yogi type. Azért neveztük ezt így el, mert találtunk egy másik fajta típust, ami pedig a keresztény jógi. So for the Indic theists, God is definitely a person, not an impersonal energy, and they feel comfortable with turning to that God. It's not like a fearful relationship, but like a loving one. Szóval számukra Isten személyes, természetes számukra az Istenhez fordulás, tehát a kapcsolat, kényelmesen érzik magukat ebben, tehát nem egy félelemmel teli, hanem egy szerető kapcsolatot ápolnak Istennel. People associated with this type are interested in sacred texts. Azok, akik ebből a csoportba tartoznak, őket érdeklik a szent szövegek. So maybe here you can see why we call it Indic theists, because they affirm reincarnation, law of karma, and also the need of an external teacher, which are all kind of, compared to the Finnish Christianity, this is very different. És azért hívjuk indiainak, mert itt láthatják, ez a főpont, hogy hisznek a reinkarnációban, a karma törvényében, és a külső tanító szükségességében, és ez a keresztény vonalhoz képest nagyon különbözik. They also report like a conversion experience, that they have a fundamental experience which transformed their worldview. És arról számolnak be, hogy megtértek ehhez a jelenlegi hithez, van egy fundamentális élményük, amikor megváltozott a világnézetük. Which probably means that they did not grow up with this worldview. Ami azt jelenti, hogy valószínűleg nem ebben a világnézetben nevelkedtek. So in line with this, they value spiritual community. Ők értékelik a spirituális közösséget. And indeed, when we analyzed the survey data, we had survey as well, it turned out many people who are associated with this type are also affirming a Hindu identity or follower of Sanatana Dharma. Some people said I'm ISKCON, Gaudiya Vaishnavism, whatever, but like it's in the form of identity. Like many of the people are actually associated with like small spiritual communities. És kérdőívet is kitöltöttünk, és azt találtuk, hogy akik ezzel a csoporttal azonosították magukat, azok kapcsolódtak valamilyen vallásos közösséghez, vagy azt mondták, hogy ez a Sanatana Dharma, hinduk, vagy az ISKCON tagjai, de kapcsolódtak egy konkrét vallásos közösséghez. Finally, this is the outlook type that really takes spirituality so seriously that the typical pattern is to practice every day. És ez az a csoport, akik olyan komolyan veszik a spiritualitást, hogy jellemzően napi gyakorlást végeznek. Which is very different from the next highly religious theistic type, the Christian yogi. Ami nagyon különbözik a nagyon vallásos következő típustól, ami a keresztény jógi. So I will start with the last topic on the previous one, namely practice. These people do yoga maybe once a week. They are religious, but their religiousness is kind of expressed with something else, not yoga. És az utolsóval fogom kezdeni, ezek az emberek talán egy héten egyszer jogáznak, vallásosak, de valami máson keresztül fejezik ki a vallásosságukat, nem a jogán keresztül. So here we have like a turning to God, who is considered as personal but also mysterious. Itt az Istenhez fordulás az személyes, de ugyanakkor rejtélyes is. And he is praying regularly, so my guess would be that they also do the kind of daily thing, but instead of yoga or meditation, then it's prayer within the Christian framework. Ők rendszeresen imádkoznak, tehát azt gondolom, hogy ahelyett, hogy rendszeresen jogáznának, akkor ilyen keresztény keretek között minden nap imádkoznak. Tehát ez a napi gyakorlatuk végül is. So in this group we actually found some a little bit surprising ideas. One of them is they consider the body to be sacred. I did not expect to find that in a strongly Christian group for some reason. So I learned a new thing. So. Van néhány meglepő megállapítás ebben a csoportban, például, hogy a testet szentnek tekintik, ezt egy erős keresztény csoportban nem vártam volna.
Here's one item that I actually kind of did expect to find in the Christian group, emphasis on repentance. If you understand what that, you translate there. Tehát, hogy amit viszont vártam, és valóban erőteljesen jelen van, az a bűnbánatnak a szükségessége. Yeah, but then how it's really distinct from the previous one is here is a visible rejection of anything that smells like South Asian, except doing yoga once a week. Ami nagyon különbözik az előző csoporttól, hogy erőteljesen elutasítanak bármit, ami egy picit is dél-indiainak hangzik, kivéve persze a heti egy jogát. I add a fascinating detail from the survey data that kind of informs us further, and it is this kind of half of the people who are associated with this type, their chosen style of yoga is called a yoga of what's called stillness. That's a Christian yoga brand. Stillness. But it's like Christian yoga. That's what it actually is. Szóval körülbelül a fele azoknak, akik ebbe a csoportba tartoztak, ez a kérdőív alapján derült ki, azok hát ilyen nyugodt jogát, vagy a csöndesség jogáját gyakorolják, ami egy keresztény joga. So that's Finland, next Sweden. Ez volt Finnország, a következő Svédország. This will be brief because the results were quite similar to Finland. Ez rövid lesz, mert hasonlóak voltak az eredmények a finnországihoz. However, in Sweden we did not find a Christian yoga type. De Svédországban nem találtunk keresztény jogikat. But this does not mean it doesn't exist in Sweden. Ez nem jelenti azt, hogy ez nem létezik. It just means we didn't look hard enough. Ez azt jelenti, hogy nem kerestük eléggé. Now, without further study, I cannot say 100%, but I know as a fact that yoga is going on in churches in Sweden. So that's why I expect that we could find if we had a larger sample. Bár ezt nem alapozza meg kutatás, de biztosan tudom, hogy vannak olyan templomok, keresztény templomok Svédországban, ahol jogáznak. But the real contrast to Finland and Sweden now will come from India, and you will see. De az igazi különbség Finnország és Svédország között majd látni fogjátok itt Indiában, ahogyha jutunk az indiaihoz. So we had 46 respondents, and guess what? 46 válaszadó volt Indiában. I had really hard time analyzing the data. És meglepő módon nagyon nehéz volt elemezni az adatokat. Because it was so fragmented. Mert annyira szétszórt volt, annyira töredezett I really got reminded by a book written by Mr. Sen, Argumentative Indian. És nagyon emlékeztetett egy könyvre, ami a vitatkozó indiai, az a címe. So there's a historically extremely long tradition of respectful disagreement. Egy nagyon-nagyon régi tradíciója van ott a tiszteletteljes vitának. So with 46 people you cannot really draw conclusions for the whole India, but we definitely see that this is a very different pattern from the previous two contexts. És 46 emberrel nem tudunk egy valós végkövetkeztetést levonni Indiával kapcsolatban, de azt láthatjuk, hogy nagyon-nagyon más a mintázata, mint az előző kettő környezetnek. Like many like small outlook types, a couple, 2 or 3 people are into this outlook rather than, you know, half of the people. Nagyon-nagyon pici ilyen világnézeti típusok vannak, tehát 2-3 ember van egyben, nem pedig mondjuk az emberek fele. Some patterns were nevertheless kind of visible, and I extracted finally 5 major outlook types. De voltak olyan mintázatok, amik azért láthatóak voltak, és végül 5 fő ilyen világnézeti típust állapítottam meg. So first one is what I call self-focused pantheist.
I deliberately tried to use a different kind of name compared to the previous ones, but this is similar to the spiritual monist type that we discovered in Finland and Sweden. Az első, amit én központú panteistának neveztem el, direkt használok más elnevezéseket, mint korábban, de ez azért hasonlít valamennyire a spirituális monistára, amit Finnországban találtunk. So rather than going through all of them, just like personal agency, like it's possible to attract things into the life with the power of mind, and God is ultimately impersonal. Szóval ő is hisz abban, hogy az ember képes az elme erejével bevonzani dolgokat az életébe, és ugyanakkor, hogy Isten személytelen. Combined with the idea that the purpose of yoga is to promote well-being. És szintén azt hiszi, hogy a jogának a célja az a jólétnek a megvalósítása. Don't worry about the F1. In the end, that's just for me to kind of, because this is the latest analysis. It's not for you. It's for me not to get confused. Ez az F1-el ne törődjetek, ez csak nekem van, hogy ne zavarodjak össze. So next, that was the largest one. This is number 2 in terms of size. Ez volt a legnagyobb, most a következő a második legnagyobb. I'm really fascinated about this. Like, first of all, it's important to remain loyal to the religion of one's nation. Szóval ez a spirituális tradicionalista, ő fontosnak tartja, hogy hű maradjon a nemzeti vallásához. Meaning of the texts is kind of clear, not paradoxical. Tehát világos az írásoknak a jelentése, nem ellentmondásos. There's prayer on a regular basis. Rendszeresen imádkozik. And then what I found fascinating that this is also a kind of monistic type prayer, but still like all is one. Ami érdekes volt, hogy ez is egy monista típus, tehát imádkozik, de ugyanakkor minden egy. There seems to, okay. There are a couple of places where, if this was from Finland, I would expect that this is a Christian type. És van néhány dolog, ahol, hogyha ők Finnországban lennének, akkor azt gondolnám, hogy keresztények. But it's not. And everything is ultimately one, and one can be deeply moral without being religious. De végül is nem keresztények, abban hisznek, hogy végső soron minden egy, és hogy lehet valaki mélyen erkölcsös, anélkül, hogy vallásos lenne. Yeah. So, next one. The last 3 are minor types, meaning there are only a few people in each. A következő 3 azok kisebb csoportok, csak néhány ember szerepel bennük. So here, situationally spiritual means it's not, tends to be sometimes intense and sometimes less intense. Vannak a helyzetfüggő spiritualisták, ami azt jelenti, hogy van, amikor intenzívebben gyakorolnak, van, amikor kevésbé. So you go to spiritual occasions, maybe it's a yoga class, maybe it's a temple, I don't know, but to meet friends. Tehát elmész ilyen spirituális eseményekre, akár egy jóga leckére, vagy egy templomba, de főleg azért, hogy a barátaiddal találkozz. Then religiousness or spirituality gets intensified when there's a crisis. Viszont a spiritualitás egy intenzívebbé válik, hogyha krízis következik be az ember életében. And people of this type have also experienced a change, which indicates that they may not have grown up with this kind of outlook. Ők is beszámolnak arról, hogy megváltozott a világnézetük, tehát valószínűleg nem így nevelkedtek. Here's affirmation of gender roles, like men and women are meant for different roles. És akkor ők is megerősítik a nemi szerepeket, hogy a férfiak és nők külön szerepek Combined with the idea that the body is sacred. És ugyanakkor abban is hisznek, hogy a test a szent. Okay, I think I skip a couple of items and then let's move to the last one. This is universalist. Yeah, that's it. Átugrok néhányat, és akkor a végére ugrunk. Ezek az általános... So again, everything is ultimately one, and all religions point to a common truth. Az univerzalisták, hogy minden végső soron egy, és a vallásos hagyományok közös igazságra mutatnak. So unconditional love
is the most important value for them. A feltétel nélküli szeretet a legfontosabb érték a számukra. Everything is again ultimately one. Megint végső soron minden egy. And here's in this type we saw the most visible rejection of whenever the word religion pops up. Okay, there's truth in all religions, but rejection of beliefs, practices and laws. Ők ellenzik leginkább bármit, amiben a vallás szó felmerül. Tehát minden vallásban van igazság, de így a szabályok, törvények azok nem érdeklik őket. And the last one, I'm still perplexed by this. This is really fascinating. There's a combination of feeling of lack of direction or goal in life, and at the same time they report that they center their life on a spiritual quest. Ez nagyon érdekes számomra, hogy irányvesztettnek érzik magukat, ugyanakkor mégis a spirituális útkeresés és az önmegvalósítás köré szervezik az életüket. So now to kind of take a final look at the situation in India, because then I wanted to ask the question, wait a minute, like according to surveys, more than 95% of Indians believe in God, including 40% of the Buddhists in India. És akkor itt elgondolkoztam, hogy álljunk csak meg egy pillanatra, hiszen az indiaiak 95%-a mondja azt, hogy hisz Istenben, és ebben benne van a buddhisták 40%-a is. So I wanted to ask, is it possible that nobody believes in a personal God in our sample? De ugyanakkor a mi mintavételünkben senki nem hitt egy személyes Istenben. So it's not quite like that, but they don't place it as the most defining item. There are quite a few who actually have that sort of disposition, but it tends to be like moderately agreeable rather than strongly agreeable, but it's not rejected. That's my point. Szóval az a helyzet, hogy hisznek benne, de nem annyira fontos nekik, tehát ilyen visszafogottan elfogadhatónak tartják, de nem kerül ki a táblának a szélére. Oh, no, tehát nem utasítják el teljesen a személyes istenképet. I forgot one prototype. Anyway, the last one with a few sentences is, this is the social type. It's about how to bring about change in the society, appreciating company, and religion should actually play a role in politics. Elfelejtettem az utolsó típust, akik társadalmilag vallásosak, ők értékelik a hasonló vallásos gondolkodású társaságot, és úgy gondolják, hogy a vallásnak szerepe kell, hogy legyen a politikában. Okay, so these are the observations. Spiritual monism is visible in all locations, so seems like a tentative conclusion might be that you might expect to find that in all kinds of places where people practice yoga. Az általános megfigyelések, hogy a spirituális monizmus az mind a három helyszínen kiemelkedő, szóval valószínű, hogy mindenhol, ahol gyakorolnak jogát az emberek, ott ezt meg fogjuk találni. At the same time, it's definitely going too far to say that defines yoga entirely. It doesn't. It just means it's visible. De túl messzire mennénk, hogyha azt mondanánk, hogy ez definiálja a jogát, csak azt jelenti, hogy ez egy látható jelenség. Then, curiously, in Finland and Sweden we found a strong bhakti yoga type, and we also found a strong rejecting religion all the way type. Érdekes módon Finnországban és Svédországban ott volt erőteljesen megjelent a bhakti féle típus, akik a bhaktit követték, és aztán a vallás teljes elutasítása is jelen volt. And we did not find those types in India. Ezeket Indiában nem találtuk meg. Yeah, okay. Final observation. This is related to how do these relate to practice. So blue means asana. És ez az ábra azt mutatja, hogy ezek a gyakorlatokhoz hogyan kapcsolódnak. A négyes az az ásanákat jelenti. Kék, bocsánat, a kék. Yellow means bhakti. A sárga a bhakti. Green means a mix of meditative and physical elements.
A zöld az a meditatív és fizikai elemek keveréke. And grey means meditational. És a szürke a meditáció. So secular yogis are definitely into doing physical yoga. A szekuláris jogik, ők nagyon szeretik a fizikai jogát. It's not really surprising that there are not that many bhakti yogis in that group. Nem meglepő, hogy nincs sok bhakti jogi ebben a csoportban. What I rather find fascinating is that actually the physical, you find a big dose of physical approach in all types. De amit nagyon érdekesnek találok, hogy mindegyik csoportban nagyon erőteljesen van jelen a fizikai gyakorlat. Yeah, that said, the theistic types are doing more the bhakti kind of stuff. És persze a teisták, ők több bhakti elemet gyakorolnak. Which for the Christian yogis actually means doing a Christian type of yoga. And I was curious, so I went to one class to see what it is. Ami a keresztények számára egy ilyen keresztényféle jogát jelent, és érdekelt, hogy mi ez, úgyhogy elmentem egy ilyen jóga leckére. And at least on the class where I went, the instructor was giving like half of the time is just reading Bible. Egy jóga órára, és legalábbis azon a jóga órán, ahova én mentem, az oktató az körülbelül a fele órát a Biblia olvasásával töltötte. Yeah. Okay. Tehát, hogy felolvasta a Bibliát. That's it. So I have a final question to you, rather than you having a question to me. If anyone is interested in doing this sort of study in Hungary, let me know. Van egy kérdésem hozzátok, ahelyett, hogy ti kérdeznétek, hogyha valaki szeretne egy ilyen kutatást elvégezni Magyarországon, az szóljon nekem. Yes? No, I would like to. Yeah, okay, let's talk. Because I had an idea this morning. Mert ma reggel volt egy ötletem. People are entering Bhaktivedanta College from all sorts of backgrounds. A Bhaktivedanta főiskolára mindenféle háttérből jönnek emberek. This might be one of the very few places on this planet where it might be actually possible to investigate what happens when you practice for 1 year, like in a systematic way. Like doing before you start and then after 1 year, and then see the outcome. Does it actually influence what is going on in here? Mert talán a világon ez az egyetlen hely, ahol meg lehetne vizsgálni, hogy mi történik, ha valaki 1 évig gyakorol, tehát megnézni, hogy mi van előtte, és mi van 1 év gyakorlás után, és hogy ez befolyásolja azt, hogy hogyan gondolkodik az ember. Yeah, okay. Thank you.